Kobra pedig száll föl. Te vagy. Belkobra a levegőben, és rögtön mondjuk, hogy mit kell tudni erről a gépről. Egyébként azt hozzátenném, hogy most ebben a pillanatban visszaálltunk az eredeti programtervre, tehát behoztuk azt a kis időelmaradást, amit a reggeli eső és zuhé okozott, úgyhogy mostantól az eredetileg meghirdett F-szárnyú repülőgépre meg lehet váltani már most a jegyet. Tehát az AN2 is megy, majd a LI2 is megy, ugye a helikopterek folyamatosan mennek, úgyhogy itt, hogyha elnéznek a két fémhangár felé, ott van két konténer közvetlenül a helikopter leszállás előtt, és ott tudják megváltani menetjegyeiket ezekre a repülésekre, akár már most. Nyilván a bemutatók ideje alatt nem mennek ezek a sétarepülések a merevszárnyú gépekkel, hiszen akkor nekik is használni kellene itt a felszálló és leszálló pályát, ami ugye balesetveszélyes lenne. Na kérem tiszteletek, közben egyébként, hadd nézzük ezt a Kobrát, ez egy kifejezetten harci helikopternek gyártott, és igazándiból a vietnámi időszakra. Hoppá, hoppá, hallod a Na ez a vietnámi hang, én csak annak hívom, mert itt van a lapátok kritikus állásszögön, és válik le egy picit az áramlás, ez az a kopogás, De ez milyen karcsú gép szemből? Igen, mert ennek az a lényege összességében, hogy cserébe ronda helikoptert épített, nézd most is a fenekével errefelé repül, tehát nincs viselkedés. Nem olyan ronda. Hát jól, igen. Nagyon bonyolult volt az ő neki a sorsa, mire egyáltalán el tudott jutni ott idáig, hogy itt most ti láthassátok. Meg hogy ugye akkor az amerikai kormány nem nagyon akarta kiengedni a kezei közül. Pontosan erről van szó, hogy az amerikaiak, nézd meg ezt a pengét, így van, tehát ez a fegyverhordozó, rakétahordozó, levegőföldrakéta, illetve gépágyú hordozására, ez kifejezett támadó helikopter, és ez egy harcjármű, tehát nem nagyon akarták őt kiengedni a kézből. Közben egy másik harcjármű Sutyiba, hogy jön meg a körépület felől Lujó a Mi-2-essel, mint agresszor, és itt osonkodik befelé Lábújhegyen. A pilótáról mit tudunk elmondani? A pilótáról annyit tudunk elmondani, hogy őnek egy igen jelentős procedúra volt, mire megszerezhette a típusjogosítást, hiszen a Rács Tomiról hallottuk azt, hogy ő bizony 8 helikopter típus repül, és mindegyikből vizsgázni kell. Külföldön, ez egy európai jogszabály, külföldön is így van ez, Európában egész végig, és ennek megfelelően neki is külön engedélyeket kellett beszerezni, hogy megszerezhesse a típus jogosítást. Tehát akkor azt a gépet, amit most látunk, ez csak bemutatókra használják. Ez csak bemutató filmforgatás. A Red Bull vette meg ezt a repülőgépet is, mint oly sokat, és mentett meg, és én ezt egy ilyen csodát, még egyszer mondom, hangár 7-es. Ezt jegyezzétek meg, hogyha valaki Németország felé megy, oda be lehet menni és megnézni Ausztriában, Grácsnál van ez, aztán fantasztikus, amit összegyűjtöttek. Hoppá, szépen függőlegesben nézd csak ezt. Azért nem akarsz egy ilyet látni magaddal, amikor szépen óvatosan Vietnámban a főutcán kódorogsz, és egyszer csak egy ilyen cucc élesbe így megjelenik. Nagyon-nagyon filmforgatáshoz, szintén autentikus vietnámi háborús filmek forgatásához. Zsenya, ez hány személyes gép? Hát ebben igazándiból van egy operátor, nem operatőr, hanem operátor, aki ilyen légilövész. Hát légilövész, tehát ő a fegyverzetet kezeli, illetve van a pilóta, aki pedig a repülés magát végzi. Megjegyzem, ez a HC-145-ösökben, illetve a Mi-24-es harci helikopterekben is ugyanígy volt Magyarországon. Ugyanakkor a Mi-24-esben még a törzsbe be tudtak ülni, azt hiszem 8-an, hát ebbe kevésbé. Ez kifejezetten erre van gyártva, ez egy 5,5 tonnás, ha jól emlékszem, helikopter, tehát nagyon nehéz, jó vasdarabnak. Igen, 4536 a maximális felszálló súlya. A Mi-2-es 3,5 tonna, és kétszer akkora. A maximális sebessége 350 km. Na ez nem mindegy, ehhez kell a vékony test többek között, mert ezek a helik nagyjából ilyen 2-220-akat gangolnak, ő viszont 350-et tol. Na de egy 1800 lóerős gépről beszélünk. Igen, a Mi-2-es meg 800 ló van, tehát azért túl van motorizálva nyilván, tehát ez a harci teljesítmény okán van ez így.
Tehát ezeket a gépeket láthattuk a filmekben? Abszolút, igen. Át vannak festve, persze. Hát már a Lujó is volt, a mi kettesen mindenféle harci pilóta meg társai, tehát ezeket bérlik, sőt itt amiket láttok, ezeket a MiG-21-eseket, ilyesmiket, ezeket is bérbe szokták venni repülésre. Most Tökölön is forgott nemrég egy film, ott is voltak, ott egy jet volt, tehát szoktak abszolút. Magyarország kedvelt forgatási hely, és a reptereket azt előszeretettel használják, és mindig bennünket, akik ott egyébként egész évben lakók vagyunk, bennünket korlátoznak. Gyorsan egy szolgálati közleményt közbeiktatnék. Azok, akik megszomjaztak, megéheztek, a vendéglátó egységekben csak kártyával, illetve Pacific-jel lehet fizetni, de ez nem vonatkozik a sétarepülésekre, tehát ott nyilván a KP is játszik. De ez a kártya ez olyan, hogy mint a piros 7-es, mert az mindent visz. Mindent visz, persze. Világos. Hát ha van rajta Gempa, akkor ez is mindent visz. Oké. A Kircsi. Na kérem tisztelettel, most megáldogált itt ez a jó ember szembe, és akkor ő is tolatgat egy hangyányért Y-ba, mert most már parkolunk, hogyha jó megnézitek, elég szépen növekszik kifelé, sajnos ott az út szélén, nem tudom, ez kis Gereben, vagy milyen út, amit itt összekötő, szóval megállnak az út mellett az emberek, pedig az ott nem jó, mert ez a bemutató zóna, azt szabadon kéne hagyni, de hát ezek az öntörvényűek. Na ugyanezt, amit a Kamovban láttunk, ezt a piruettezést, ezt a vízszintes forgatást, ezt láthatjuk ezzel a helivel is. Figyelj ide, Zsenya, te vezettél Miget. Mondd meg nekem már, légy szíves, hogy van nálatok, illetve itt mondjuk a helikopterpilótáknál olyan szabály vagy megkötés, hogy mennyire szaladhat el veled a mamának a lángosa? Tehát, hogy kilóba? Igen, van maximális ülésterhelés, ráadásul menni kell, valamiért gerjedünk, menni kell évente orvosira, ahol, sőt fél évente, akik munkát végeznek vele, fél évente kell menni orvosi vizsgálatra, és ott nézik folyamatosan az értékeidet. Tehát van az a körtérfogat, amivel már nem férsz be. Hát nem csak a körtérfogat, hanem akkor már nem jók az értékeid, mit tudom, hogy vérzsír, etc. És az orvos letilt, és ha te repülni akarsz, akkor nem eszel, nem iszol, edzel, mit tudom én, mert különben nem repülhetsz. Tehát nagyon-nagyon egészségtudatos ez a fajta változat is. Leszálló félbe van most már a Cobra, őt láttuk.